Hi good people, I am Didi and I welcome you to week 16 of the 366 Days of Goodness Challenge. The topic this week was Happiness Happens. It was inspired by the Happiness Happens month of August. I have been living here in my second home in Budapest for soon to become 9 years, and I have experienced a variety of emotions. But by far, happiness is ruling above them all. And the places I will take you to today have immensely contributed to these happy moments, both for myself and for my beloved people. So I thought it's the perfect timing to return them the favor and give them back a piece of this happiness. Before we start, I would like to strongly underline that none of the places have sponsored me in any way. And what I'm going to say is my personal opinion based on my personal experience. With that being said, let's go. We will start this Happiness of Happens Walk of Fame from the place that has probably most contributed to me making my beloved people happy. It is my favorite print shop located at one of the shopping centers in the city. And let me tell you, when it comes to presents and making my beloved people happy, I spare no imagination and material resources. So quite often I have approached the amazing ladies that work there with quite challenging requests, and they have never disappointed me. Although they prefer to stay behind the camera, I would still like to thank them once more, here and now, for always being so kind and for always doing their best so that the perfect present is achieved. I remember I first heard about Leves from a former colleague of mine, and if I'm not wrong, her brother-in-law is one of the founders. But back then I was working quite far away from its location. Until one day I started a new job quite close to it, and with my colleague's words in mind, I gave it a try. Leves became one of our favorite places with another already former colleague of mine. Every week we were organizing for ourselves something like special lunches, and we were going there, we were buying a sandwich and a soup, and we were having a dessert at the confectionery next door. Both the sandwich and the soup were always beyond delicious. But what made it everything even better was the service. The always kind and smiling person behind the counter. And although I remember many of them, there is one that has truly stayed in my heart, and I was so happy that I had the chance to personally go and thank her. Hello, sziasztok! Dóra vagyok, és a Levesben dolgozom. És azt szeretném még kérdezni, hogy mióta dolgozol itt? Én májusban töltöttem a 8. életét. Akkor az elég rég. De elég, És akkor igen. azt jelenti, hogy nagyon tetszik neked itt? Igen, nagyon És mi az, szeretem. ami jobban tetszik? A legjobban? Hát mindig is a szívem csücske volt a vendéglátás, úgyhogy nagyon örülök, hogy egy ilyen helyre kerültem, és hogy olyan főnökeim vannak, akiktől tudtam tanulni, illetve az emberek, tehát hogy mindig is emberekkel akartam foglalkozni. És van akkor bizonyos nehézség a munkádban? Van, igen. Tehát azért fizikailag elég megterhelő ez az egész. Ez a legnehezebb talán, nagyon kevés a magánéletem mellette, és hát vannak bizonyos emberek, akikkel elég nehéz, és megnehezítik a mindennapjaimat. Akkor olyan kérdésem lenne is, hogy van neked kedvenc levesed? Hűha, ez egy jó kérdés. Így 8 év után már elég sokat kóstoltam, főztem. Nem nagyon tudok kiemelni egyet a sok közül. De van egy pár, amit szívesen. Bár inkább maga, ami inkább a hozzávaló. Ami nagyon megfogott. És azt szeretem. Értem. És van akkor
olyan bizonyos, nagyon-nagyon boldog emléket itt a munkahely, de volt a munkatár kapcsolatos, amit mindig van a szívedben. Hát így kifejezetten egy emlék nincsen, inkább az, hogy nagyon sok embert ismertem meg. A munkatársaimat, a főnökeimet, vendégeket, és az, ahogyan boldogan el tudtuk tölteni itt a munkanapokat. Ezek. Sokat nevettünk egyébként, munka után is eljárkáltunk nagyon sokat, és egyébként sok barátnőm minden is van, akikkel a mai napig tartom a kapcsolatot, úgyhogy már nem is dolgoznak itt. Értem. De ezért nagyon hálás vagyok egyébként ennek a helynek. Ez nagyon fontos is egyébként. Igen. Nagyon köszönöm nagyon szépen, szívesen. Mindig a kedvességet, most is, a levest is, és nekem van most egy kis valamit, amit szeretnék adni. Tényleg? Neked. Igen. És mondom is, milyen. Úgyhogy ez egy ilyen úgynevezett waterfall kiteslap, és úgy néz ki, és viszont ha ezt húzod lefelé, igen, még, és akkor úgy van. Igen. És ezeket ezért üreseket hagytam el, hogy neked, vagy itt a kollégáiddal töltöttek boldog pillanatokkal. Ó, nagyon szépen köszönöm neked. Nagyon szívesen. I can't remember when, how and why I first visited Murray Christensen. For me, the best sandwich bar in the city. But I will never forget how after that I started going there almost every day, if not every day, for months, to eat certain two types of sandwiches and salads in different combinations and combined with different sauces. And let me tell you, their Roquefort sauce is forever in my heart, my palate, my everything. I never got tired of them, and I was looking forward to the moment I was going to have lunch. And again, the food was delicious, but it was the people that made me a frequent visitor. They were always so kind and made me feel at home, like I've known them for years and they know me, especially my salads and sandwiches preferences. You know, when you go to your local coffee shop and the barista already knows how you drink your coffee, this is exactly how I felt. So once more, I would like to say a big thank you to all the amazing people that work at Murray Christensen. I remember the first time I took a glimpse of our next stop. It was on a picture of my then fellow Hungarian language learners. And it stayed in the air like this magical place out there in the city, until I did not experience it myself. And the experience has already continued for 8 years. Numerous visits, numerous sweet big outs. There is not a single thing that I have tried there that I did not like. Furthermore, it is already our tradition with my sisters when they come to visit me. We, by all means, go there. Sugar, exclamation mark, could be easily called a sweet wonderland. Every single detail there, not only regarding the desserts, but the interior, the menu, everything is thought of. And it takes you to this magical land of sweets, of all shapes and colors, literally. I am beyond happy and grateful that I had the chance and honor to meet and talk with the main magician, with Sugar's founder and owner, Eszter Horváth. And I would like to say once more, big thank you for devoting your time to me, Eszter, and for creating this special place for all the sweets lovers and not only, and for always bringing to us the taste of happiness with an exclamation mark. Az lenne az első kérdésem, hogy én a vendég szempontjából tudom mondani, mi az a Sugar számomra. Nagyon kíváncsi lennék arra is, hogy számodra mi a Sugar.
Ez egy érdekes kérdés, mert egyrészt még sose kérdezte tőlem senki. Azt hiszem az első szó, ami az eszembe jutott, hogy nekem ez mindig is egy kihívás volt. Én a divat szakmában dolgoztam ezelőtt, pont 7 évig, amikor jött a szüleim révén ez a megkeresés, hogy a szüleimnek egyébként cukrászdája volt, és hogy ők átköltöztek egy nagyobb területre, és hogy ott jött a lehetőségem, hogy nem akarnék-e az adott épületen belül az első emeletre valamit kitalálni. És én ugye, mint stylistként dolgoztam, tehát akkor egyrészt újságokban csináltam divatanyagokat, másrészt pedig videóklipekben öltöztettem, akkor turnéztam, zenekarokkal, stb. Tehát egy szuper jó kis életem volt. És anyuék addig nyúztak, hogy valamit csináljak, amikor jött az ötlet, hogy akkor tudod, mit csinálok, egy cukrázát, egy olyan cukrázát, amit még soha senki nem csinált meg. És én elég sokat utaztam a világban, és ott a szüleim miatt mindig futózgattam a cukrászdákat, de ugye sose gondoltam azt, hogy én cukrász leszek, mi több én nem akartam cukrász lenni, mert gyerekként én azt éltem meg, hogy anyuék sose voltak otthon. Tehát ha valami, akkor én cukrász nem akartam lenni. Igen, meg ünnepelek pont akkor, igen. Ez a vendéglátóiparágban, hogy ünnepnapok hétvégék, tehát amikor mindenki hétvégén elutazik nagyi hozzá minden, akkor mi mindig egyedül voltunk a nővéreimmel. És igazából nem is volt ez annyira tudatos dolog, tehát én akartam egy olyan cukrászdát csinálni, amit még soha senki nem csinált meg, és megkérdeztem a legjobb barátomat, Lábadi Gergőt, hogy nem lenne kedve ezt velem megcsinálni, elmondtam az ötleteimet, hogy én akkor úgy voltam, hogy olyan cukrászdát szeretnék, hogy a közepén legyen egy csokis szökőkút, nyalókákból legyenek a székek, és hogy tényleg egy ilyen Willy Wonka világot képzeltem el. Megvolt a lehetőség, megvolt a lehetőség, hogy meg kell csinálni, és igazából én ezt úgy fogtam föl, mint egy munkát. Tehát ez nekem olyan volt, mint egy komolyabb, akár egy filmes munka, tehát hogy én nem gondoltam bele, hogy ezután mi lesz. És találtunk egy nagyon jó tervezőcsapatot, akivel egyébként a Menzán, itt közelben van a Menza étterem, és ők csináltak, és nagyon imádtam egyébként, hogy ilyen teljesen más stílust raktak akkor oda, de nekik is elmondtuk, hogy mit találtunk ki, és egyből nagyon hamar egymásra hangolódtunk, és abszolút hozták azt a koncepciót, amire ugye egyből beleszerettünk, és aztán együtt is alakítottuk tovább, és akkor alakítottuk ki az újpesti cukrászdát, amire azt kell mondjam, hogy abszolút nem várt siker volt. Tehát egyrészt nekem úgy volt kihívás, hogy ugye ezen meg akartam mutatni a szüleimnek, meg akartam mutatni a baráti társaságomnak, meg ugye akkor a divatvilágban dolgoztam, hogy akkor mindenkinek, akivel együtt dolgoztam, hogy még egy mennyi minden van bennem, vagy hogy én ezen a vonalon mit tudok magamból kihozni. De arra azt hiszem nem számítottunk, hogy egy olyan nem várt sikere lett az egésznek, és azt kell mondjam, főleg külföldről, hogy külföldről ilyen rengeteg újságos megjelenést kaptunk, tehát ugye a legnevesebb dizájnlapok, akkor a Ausztrál Vogue írtuk rólunk, akkor bekerültünk a következő évben a Louis Vuitton Guide-ba, ami egy olyan nagyon extra dolog volt, hogy Magyarországról 3 hely került bele, és nem is mind étterem, tehát aztán egy hotel került be, mik kerültünk be, meg nem is tudom, mi volt a harmadik, tehát ilyen egymás után jöttek a sikerek, míg igazából az itthoni szakma az úgy csöndbe volt. Az itthoni szakma az inkább az volt, hogy figyelte, hogy itt most mi történik, mert ugye mindenki panaszkodott, mert akkor volt pont a válság, hogy mindenki zárt be, meg hogy itt mennyire nem mennek így úgy amúgy a dolgok, ugye mi akkor robbantunk be, és főleg azt hiszem azért, mert egy teljesen új megközelítésben értelmeztük újra a cukrászatot. Ugye mi azt mondtuk, hogy mi fiatalok vagyunk, és hogy én a saját szemszögemből akartam egy cukrászdát csinálni. Odáig ugye milyen cukrászdák voltak, tonetszék, sós, szendvics, meg ugye a klasszik basic sütemények. Mi meg azt mondtuk, hogy csavarunk rajta egyet, és akkor viszont benne is van a nevében, hogy cukrászda, és innen jött az, hogy sugar, és egy felkiáltójel, hogy én nem akarok sóst, én nem akarok szendvicset árulni, nem akarok tonetszékeket, hanem én azt akarom, hogy itt minden legyen, ami az édesség, és abból is az ilyen eszenciális dolog, legyenek itt nyalókák, cukorkák, csokoládék, csoki bombonok, jelly belly, meg amit ugye a világból látok, és mindig én is hoztam, meg vettem magamnak, hogy azt akartam, hogy mindent itt lehessen egybe kapni. És anyuéknak, mikor először mondtam ezt a koncepciót, akkor jó kiröhögtek, hogy ki az a hülye, aki nyalókát fog venni egy cukrászdába, hogy nem volt normális.
és hát azt hiszem rácáfoltunk, és így ráadásul azt is mindenki mondta, hogy miért pont Újpesten nyitottuk, hát azért, mert eszünkbe se jutott, hogy ebből ekkora robbanás és siker lesz. És tulajdonképpen utána volt nekem egy elég nehéz időszakom, mert döntenem kellett, mert nem tudtam mellette csinálni ugye az akkori szakmámat, amit nagyon-nagyon szerettem, mert a kettő együtt egyszerűen nem ment. Tehát ott volt, hogy csináltunk egy sütő kollekciót, és akkor én abban azt hittem, jó, akkor kész van a munka, és akkor én csinálom tovább, de nem. Hát ez egy olyan, mint egy gyereket, tehát foglalkozni kellett vele, és én utána kezdtem el igazából ezt az egész cukrászatot kitanulni. Tehát én elvégeztem itthon egy ilyen cukrásziskolát, amiről inkább nem mondok semmit, és utána kimentem külföldre képezni magamat, kimentem, rengeteg könyvet vettem, és én azt hiszem azokból is tanultam azt meg szakmai segítséggel tanultam azt, meg külföldi szakmai segítséggel, amit ma tudok, és ahogy tehetem, úgy minden évben egyébként megyünk is ki a kollégáimmal a kedvenc cukrászainkhoz egyébként továbbképzésre, és nagyon szeretjük. A következő kérdésem az lenne, hogyha az életed egy desszert, illetve valami torta lenne, milyen lennék ezek? Úgyhogy milyen nevű adtál, milyen alapanyagokkal használtál? Én amikor kint voltam, az első nagy lecke, amit tanultam egyébként kint, hogyha egy süteménybe többféle ízt meg akarsz jeleníteni, akkor kötelezően többféle textúrában kell megjeleníteni, mert egyébként udalmas lesz a sütemény. Úgyhogy én azt gondolom, hogy először is mindenképpen többféle textúra lenne benne. Az, hogy ízben milyen, most legelőször az jut eszembe, hogy nekem most mi az, ami a kedvencem, én azt hiszem egy sós karamellás lennék, amivel biztos, hogy lenne egy roppanos réteg, és talán így első körben én a mangó marakuja sós karamella, tehát azt hiszem, hogy ez lennék. Ez nagyon egzotikus. Igen, névben nem tudom. Azért erre gondolok, mert egyrészt benne van a 4 féle íz, tehát benne van az édes, benne van a savanykás, benne van a sós, benne van a karamella, amit én nagyon szeretek, van benne egy roppanos réteg, de a név meg azt hiszem az a külsőtől függ. Tehát általában nálam úgy szokott lenni egy torta, vagy egy süteménytervezés, hogy először kitalálom, hogy kívülről hogy nézzen ki egy sütemény, és utána adok neki nevet. És az utolsó kérdésem az lenne, hogyha egy a Happiness Happens torta lenne, akkor ez milyen lenne? Hát azt hiszem először is elkérném a logódat. Én általában, hogyha tervezek egy tortát, akkor minden információt szeretek elkérni róla. Ugye téged most már ismerlek, tehát látlak. Megnézném azt, hogy egyébként milyen műsorokat csináltál, illetve ugye ha van logód, akkor azt is mindenképpen beletervezném. Én azt gondolom, hogy csinálnék egy olyan tortát, ami színeiben, illetve karakterében rád hajaz. A tetejére ráültetnélek téged, mint figurát, a kezedben egy mikrofonnal, és egyébként belül, hogyha felvágnánk a tortát, akkor biztos láttál már olyan édességet, amikor belülről történik valami meglepetés, hogy akkor szerintem mindenféle édesség meg cukorka jön neki belőle. Ó, ez gyönyörű. Mert ugye egyrészt kívülről is egyébként ráthajaz, de egyébként ott a pluszban, hogy még ott is kapsz majd plusz tőle. Hát ez gyönyörű, nagyon köszönöm szépen. Én köszönöm szépen. És most mond nekem egy kis valamit, amit készültem, mert tényleg éveken keresztül már, hát mindjárt szerintem 8 éve, mióta először idejöttem, és mindig nagyon szívesen jövök vissza, és fogok jönni vissza is. És azért úgy gondoltam, hogy most adok vissza én is egy icke-picke örömet nektek. Készültem egy ilyen úgynevezett waterfall képeslapot, amit igen, amikor nyugodtan igen húz, és akkor igen, így megy. És azért úgy csináltam, igen, vissza lehet tenni, így nyugodtan, igen. És úgy csináltam, hogy itt le van írva, hogy happiness, az utolsónál pedig le van írva, hogy happiness. És ez a harmadik közben Megírhatom. igen, úgyhogy szándékosan üresek elhagytam, hogy neked akar a magán életedben, vagy itt a sugárral kapcsolatos életedben oda tenni bármit, ami boldogságot ad neked, vagy itt az mindenkinek. Nagyon szépen köszönöm. Nagyon köszönöm szépen én is. Our next stop is at my favorite Chinese restaurant. This place is quite special to my heart
because it was exactly there where we first reunited back in Budapest, as we dreamt of with my soul sister Reni. And combined with the always good food and the kindest person behind the counter, you could understand why this restaurant has secured its place in my heart. The person I'm talking about is Betty, and I would like to thank her for always being so kind, for always making me feel at home as if I'm talking to a friend. Betty shared with me that she has been working at the restaurant for already 10 years. And although she has started feeling the sense of time, she is positive that this is the right place for her. We are going to get beautiful and relaxed with our next stop. We are going to my favorite beauty parlor, A-List Spa. It all started with a fish pedicure present for Reni, and it quickly grew to multiple visits for massages, for Reni's bachelorette party, for special occasions, hair and makeup such as birthday celebrations, photo shoots, Reni's wedding, as well as a regular haircut and coloring. At the time I was experimenting with the latter. Every single visit there was and is as holiday and a ritual for me. Now I go there to have my hair cut by my hairdresser Evie, and it is exactly Evie that I would like to thank for her always so kind and attentive attitude. Our last stop is at a place which I visited totally by accident in 2015 after a very bad service experience at another place. But as everything happens for a reason, we got the most amazing waiter who was not only the funniest and the kindest, but also he was like reading our minds and already knowing every possible request that we might have. The place is called Café Vian and is located at Ferenc Liszt Square. I'm saying this because there are two other locations, but mine is this one. Unfortunately, he is not working anymore there, so I could not personally thank him. But, Tomasz, if you happen to watch this, I would like to say big thank you to you for being the most wonderful waiter ever and for making us frequent visitors to this amazing place. That was just the beginning, and the continuation didn't take long. Dining with friends, welcoming my sister and her friends here in Budapest, even celebrating my birthday there. I have never ever been disappointed by either the food or the service. So big thank you to all of you that are keeping Café Vian's standards so high through the years in every aspect. That was all for this week. I know it was a bit longer than usual, but thank you so much for joining me on my Happiness Heavens Walk of Fame. And I will gladly join yours, so feel free to share it with me in the comments. See you next Sunday. Till then, and always, smile and do good.